A Bodrogköz az Alföld kistája, a Tisza és a Bodrog által körbezárt terület. A folyószabályozásokig mocsaras vizenyős jellegű táj, 10-15 méter magas homokszigetekkel tarkítva. A Bodrogköz jelenleg csatornákkal behálózott, lecsapolt vízitáj, tavasszal belvízzel, nyáron aszályjal súlyosbítva. Ezen a területen kezdődött egy újfajta szemléletű kísérleti program. Hogyan indult el a kezdeményezés? A kezdeményezés a szakaszmérnökségen kb. 2013-ban indult el. Füsi Nagy Szabolcs keresett meg, aki közmunkásként dolgozott a szakaszmérnökségen, és az ő ötlete volt, hogy a belvíz csatornákon, amiken tisztítási munkákat kell végezni, egy úgynevezett ökocsatornát kellene kialakítani, aminek a lényeg az lenne, hogy a folyás feneket kitakarítjuk, viszont a csatornák oldalán lévő növényzetet meghagyjuk, ami védené az alatta lévő csatornát a kiszáradástól, illetve az ott élő élőlényeknek lakhelyet biztosítana. Amikor körülbelül 25 éve a Bodrogközbe vetődtem, itt a monokultúrás nagyüzemi mezőgazdasági tevékenység volt a jellemző, illetve a nyárfaültetvények domináltak a területen, így a természetes élőhelyek azok a csatornákra és az útszéli árkokra koncentrálódtak leginkább. Közben sajnos a víz is kezdett eltűnni, mivel a 80-as években az alapcsövezést, hogy végrehajtották, a csatornákból tulajdonképpen eltűntek nagyrészt a vizek, pedig pár évvel ezelőtt még egész évben vízborítottság jellemezte a csatornák alját. A közmunkaprogram beindulása után úgy tűnt, hogy egy ökológiai katasztrófa fenyeget, mivel ezek az élőhelyek megszűntek, hogy teljesen kiirtották. Pedig ez a nagy kipucolási hullám, ez azt a következményt váltotta ki, hogy a csatornák alján seprűszerűen nőtt meg az újulat, tulajdonképpen egy dzsungel keletkezett, ami a víz számára elég nehezen járható, és ha ezt ezek után évenként nem tartják karban, akkor elég hamar eldugítja a csatornáknak a leeresztő képességét. Olyan megoldáson gondolkodtam, ami lehetővé teszi, hogy ez a fásszárú növényzet megmaradhasson a csatornáknak a partján, de ne veszélyeztesse a víz leeresztő képességét a csatornáknak, hogy az emberi igényeket ne sértse. Ezt úgy próbáltuk kialakítani, hogy a csatornák aljában egy alagútszerű részt alakítottunk ki, egyik áteresztől a másikig tulajdonképpen el lehet látni, míg az oldalából növő, a csatorna oldalából növő fásszárú cserjéket, bokrokat, illetve fákat úgy hagytuk meg, hogy egy palástként borítsa magát a csatornát. Helyi emberekkel egy kis brigádot hoztunk létre, akiknek elmagyarázva ezeket a szempontokat alakítottuk ki a segítségükkel ezt a kísérleti csatornát. Hát megmaradtak a madárfészkek, medet kitakarítottuk, tisztán le tudott folyni a víz, a fák megmaradtak mindenhol, csak a mederből kellett kivágni. Igazából így úgy tudunk visszaadni a természetnek egy jelentős területet, felületet, hogy nem sérülnek az emberi igények, sőt még a funkciójukon javít is valamelyest. Megművelhető mezőgazdasági területek feláldozása nélkül kaphat vissza az élővilág egy jelentős élőhelyet. Rengeteg faj számára biztosít táplálkozó és búvóhelyet ez a óriási zöld felület. Természetvédelem szempontjából nagyon fontos, hogy az itt is látható vízes élőhelyekre víz jusson ki, hiszen ahol a víz, ott az élet, és ezeknek a mocsárréteknek, illetve ezeknek a mocsaraknak nagyon fontos, hogy a
amikor víztöbblet van, mint hogy most is esik az eső, és akár itt a Kárpát-medencében, Kárpátokban keletkező nagyobb víztöbblet van, akkor csatornákon, mesterséges vagy természetes ereken kijusson a víz ezekbe az egykori medrekbe. Fontos ez az itt élő élővilág számára, úgy a növény, az állatvilág számára, a legismertebb életközösség számára, vagy fajok számára, a halak számára nagyon fontos ívóterület, de ugyanígy fontos a kétéltőek számára is. Az ökocsatornák azért jelentenek ebben egy újítást, vagy egy különlegességet, hiszen az intenzíven, nagyon invázív módon kezelt csatornák, ezek nem biztosítanak annyi búvóhelyet, illetve árnyékolást, mint az ökocsatornák. Az ökocsatornáknál kialakított fászárú vegetáció, ez a alagútszerű bokros takarás több ok miatt nagyon fontos. A legfontosabb talán napjainkban egyik legnagyobb veszélyeztető tényezőt jelentő inváziós fajoknak a megjelenésének az akadályozása, hiszen az árnyékolás miatt nem tudnak megjelenni azok a főleg özönnövényfajok, melyek ezekre a csatornákra jellemzőek. Ezek tömében amerikai lágyszárú és frászárú fajok, és az őshonos fajokból képzett alagút, ez a csatorna mentén kialakított fászárú vegetáció megakadályozza ezek megjelenését. De szintén nagyon fontos ezeknek az ökocsatornáknak a jelentősége, amennyiben vízvisszatartást végeznek rajtuk, a megjelenő tavaszi víztöbbletet kint tudják tartani az említett fajok kifejlődési idejében is, tehát a halaknak, kétéltőeknek, és hát nagyon fontos a többi faj számára is, hiszen a tavaszi virágzáskor a háttyásszárnyak tudnak megjelenni, illetve az életüket elkezdeni a füzeken lévő virágporból például, ami kedvez ugye a méhészeknek, ugyanígy nagyon jó búvóhelyet biztosítanak ezek a csatornák nagyon sok fajnak, ennek örülhet a természetvédő is, vagy a vadász is ugyanúgy. Azt tapasztaltam, hogy mióta ez a csatorna gondozva van, az a méhek szempontjából a fejlődést koratavasszal maximális mértékben kielégíti. Virágpor és nektár tekintetében is jelentős. Másik szempont az itt lévő fűzfának köszönhetően, amik árnyékot nyújtanak, és tehát a víz később szárad ki, valamint az alja teljesen tiszta, a meder, a méhek szívesen látogatják a vizet, ők pedig tudják, hogy a jó vízre lehet menni, és innét szerzik be a itatáshoz szükséges vizet. A fűz, a visszatérve rá, még kellőképpen megvédi a széltől a konténer, tehát a méheknek könnyebb a betájolás, könnyebb a hazatérés, és télen védetté teszi a szeles időszakban a viharos időt jobban átvészelik a méhek. Tehát ad nektárt, sőt még előfordul, hogy mézharmatot is lehet róla gyűjteni. Miért jó a ökocsatorna a vadgazdálkodás szempontjából? A területünk Sárospatak Kikötősút vadásztáság 14 000 hektáron terül el. Az utóbbi években az apróvad rendkívüli módon megfogyatkozott, a foly az teljesen eltűnt. A fácán állomány is nagyon fogyatkozik, és nagyon fogyatkozik a mezei nyúlállomány is. Ennek fő oka, hogy az élőhely megváltozott, eltűnt, nincs élőhelye a vadnak. A csatornák általában költésidőben ki vannak tisztítva, le vannak kasszálva, néha évente többször is, tehát semmilyen bújó és táplálkozó helyet nem ad az apróvadnak. Ezért az ökocsatornák egyrészt ugye tartják a vizet, és 3 éve egy komoly szárazság volt, ami nagyon megsínylette a vadállományt, még a nagyvadak is, tehát őzre gondolok, illetve nyúlra. De a fácán és vadkacsa állomány is teljesen padlóra került. Így ez a
Az ökölcsatorna ez egyrészt vízlelőhely, másrészt táplálkozó hely, másrészt fészkelőhely. Ha sokáig megmarad tavasszal a víz, akkor a vadkacsák is előszeretettel fészkelnek bele. Úgyhogy ezen a területen egyébként többször vadászunk, és érezhetően nagyobb a vadfácán állomány is. De nagyon fontos egyébként a mezőgazdasági tájban a változatosság, a biodiverzitás megnövelése is, mert a földi élővilágnál a legfontosabb, hogy a változékonyságot meg tudjuk tartani. Ezeket a csatornákat sokszor környező mezőgazdasági területek veszik körül, akár a biológiai védekezésben is fontos szerepet tölthetnek be, tehát azt lehet mondani, hogy hatással vannak a tájhasználatra is, és a tájban élő emberre is. A természetvédelem számára ez azért fontos, mert minél változatosabb és minél sokszínűbben kezelt a táj, annál több fajnak biztosít élőhelyet az ember, és ha már egy kultúrtájban élünk, és már irányítjuk a természetet, akkor minél változatosabban tegyük azt. Erre nagyon jó lehetőséget adnak ezek a csatornák. Most már több éves tapasztalat fényében elmondhatjuk, hogy beváltotta a hozzáfűzött reményeket, és a záródott részekben tökéletesen érvényesülnek az elképzelések. Még több éves hozzányúlás nélkül is megőrizte a tökéletes vízelvezető képességét. Mert másabb lett a környezet így. Régen halásztunk ebbe a csatornákba, helyi lakosként, rengeteg hal volt. Most meg is így benne, sajnos. Sokszor. A vízügynek alapvető fő feladata az ár- és belvízvédekezés. Ezt hatékonyan meg is teszi, viszont ami a helyi szinten a gazdáknak nagyon fontos lenne a vízvisszatartás, ezt azt lehet mondani, nem foglalkozik a vízügy kellőképpen ezzel a problémával. Ez a módszer viszont minimális műszaki beavatkozásokkal lehetőséget adna a gazdáknak arra, hogy a kialakított folyosók alatti csatornákban a vizet vissza lehetne tartani. Művelhető területek föláldozása nélkül tudnánk az élőlényeknek biztosítani egy folyamatos élőhelyet, és ezáltal ez úgy működhetne, mint egy zöld folyosó, illetve kék folyosó rendszer, hogyha a vizet is meg tudjuk őrizni benne. Az egymástól elszigetelt élőhelyeket is összekötheti. Azt lehet mondani, hogy ezek a csatornák meglévő csatornahálózatok, nem lenne szükséges nagyobb tározók megépítésére, tehát a meglévőket kellene alkalmazni tájszinten a víz visszatartásra, illetve a vízelvezetésre. Azt lehet elmondani, hogy ez a módszer manapság már illeszkedik a Unióban elfogadott vízgazdálkodási, illetve vízelvezetési tervekhez. Magyarországon ezek a tervek a VGT1-2, illetve a KAS-jenő terv. Ha ez a módszer az erre alkalmas csatornákon, a kísérleti szakaszon kívül is elterjedhetne, egy olyan hálózat alakulhatna ki, ami ökológiai és vízmegőrzési szempontból igen jelentős lenne. Gondoljunk csak bele egy akár bodrogközi méretű hálózatba, de ezen túl egy alföldi, egy határokon átnyúló Kárpát-medencei rendszerbe, sőt, akár egy európai méretű hálózatba gondolkodva. Ez persze egyelőre csak egy vízió. Egész nyáron madár csicsergésbe, madár dalba lehet itt dolgoznom a méhek körül, ami valóban nem mindegy, hogy az ember milyen környezetbe tölti a méhekkel az idejét. Hát jó kedven csinált az ember ezt a munkát, szerette mindenki is.